Happy birthday, Rebby! Or in other words, Boldog Shulishnapat. Okay, I know I really butchered that, but I tried. And Feliz cumpleaños and Sangel Chukahamida. Yep, those were all of my failed attempts to say happy birthday, but at least I can say it in English. So happy birthday. Um, so basically, I just wanted to tell you how much that you mean to me and how much that I love you for reals. And Boldog szülinapot, boldog szülinapot, boldog szülinapot, Rebecca, boldog szülinapot. Hey Rebby, Hey, how's it going? we just wanted to wish you a happy birthday! Perfect. Yeah, I just wanted to say that I love you and that I am so thankful to have you as a friend and for all the times that we laughed together and that we've cried together and that we've been able to hike together. I'll never forget Stairway and all the misery yet joy you went through on that experience. That sounds good. And I just want to say I love you too, and that I'm so glad Deanna and you are such good friends because now we can be friends. She's lying. And even when she leaves this semester, we can still be like really good friends or best friends, and I can just take her spot. I just want to say happy birthday and I love you, and I'm so happy to hang out with you. Szedek. Yes. Szia Rebi, nagyon sok boldog születésnapot kívánok neked innen Svájcból. Ünnepelj nagyot, vigyázz magadra, és remélhetőleg nem sokára találkozunk. Puszi! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Woo! Happy birthday, dear Rebi! Happy birthday to you! Rebi, happy birthday and 생일 축하해! Happy birthday, Rumi! I love how exciting you make our room. And I like you because you're so energetic. Yay! Szia Rebi! Azt hiszem jobban járunk, hogyha nem énekelek, hanem csak egyszerűen boldog születésnapot kívánok. Úgyhogy boldog születésnapot! Happy birthday, Rebby! Szia Rebi! Boldog születésnapot szeretnék kívánni az egész család nevében. Már nagyon hiányzol mindenkinek, és már nagyon-nagyon várunk haza. Még egyszer boldog születésnapot. Puszi, szia! 레비의 생일을 축하합니다. Happy birthday, Levi! Happy birthday! Hello, Rebi! Szeretnénk nagyon-nagyon boldog születésnapot kívánni. Hiányzol nekünk nagyon-nagyon-nagyon, és siess haza mi hamarabb, hogy láthassunk és megdögönyözhessd ezt a nyuszit. Szeretlek nagyon, és hiányzol. Szia! Happy birthday, Rebby! Oh goodness, I haven't known you for that long, but ever since I met you, you were just one of the most fun people to be around, playing board games or even just telling stories with. You're just so awesome, and I'm happy to be your friend. A happy birthday! Szia Rebi! Születésnapod alkalmából Isten éltessen sokáig. Remélem, hogy a nyáron hazalátogatsz, és születésnapodat utólag egy hatalmas nagy bulival meg tudjuk ünnepelni. Légy jó, a sulihoz pedig kitartás. Szia! Hi Rebi, happy birthday. I hope you have a great day, and I love your sarcasm. Hey Rebi, happy birthday. It's now been a whole year since you've been my daughter, and it's been an amazing year. I'm so glad that you're part of my life. I hope that you have a great birthday, and I look forward to all the time that we'll have together. Happy birthday, baby! I love you! I hope you have the bestest day ever. Thanks for everything. Szia Rebi! Szeretnék nagyon boldog születésnapot kívánni, és nagyon remélem, hogy nyáron együtt tudunk majd egyet jót bulizni. És ez a szám neked szól. Nagyon boldog születésnapot! Rebi. So, Deanna is texting me.
She's like, Devin, what the freak? You need to tell Rebby happy birthday. I was like, I was already gonna tell you happy birthday, Rebby, but I'm gonna do it again. So, happy birthday. Arra benne Csecini Cigantana Tirano Yanao. Bon anniversaire. Joyeux anniversaire. Secondly, number 2 is I need to tell you something I like about you. And the truth is, Rebby, there's a lot to like, but my favorite is your laugh. I like your laugh. It makes me chuckle. Okay, I'll see you later. Love you, Rebby. Bye. Drága Rebeka, nagyon-nagyon boldogságos születésnapot szeretnék neked kívánni ezzel a videóval. Idén most kihagynám az éneklést. Már ugye azt korábban 2 éve talán megtettem, most kihagyom, és tudd, hogy nagyon-nagyon szeretlek, hiányzol, és még egyszer nagyon-nagyon boldog 23. születésnapot. Puszi. Szia! Szia, Rebby! Nagyjából egy óráig beszélhettünk, és pont most mondtad, hogy már 8 éve ismerjük egymást, és hogy ez mekkora szó. Hát 2 dologból ünneplünk akkor most. Egyrészt, hogy boldog születésnapot, a másik pedig, hogy 8 éve elvisellek, mint a te mondásod szerint legjobb barát. Remélem, hogy a mai napot kiélvezed és jól fogod érezni magad. Remélem, hogy minél előbb látjuk egymást, és tudunk majd beszélni. Boldog születésnapot, sok puszi, és hiányzol már. Szia!